Sasha, és most egyedül vagyok kivételesen. Máma, már azt terveztem, hogy meg szeretném szerezni az egyik varázspálcát. Nem craftolgatni, nem ilyesmit fogunk, hanem el fogok menni patcheket ölögetni. Még hozzá, elvileg a térképen látszódik is egy patch, amire most az a nyíl. Elvileg itt a patchbe állok. Most. Mindegy. Most picit tunkraftozni fogunk már ebben a részben. Nem igazán különleges. Meg fogom mutatni a boltot. Ugye? Mindenki tudja, ajánlatos ide ebbe nem bemenni, ha lehet. Ott látjátok oda is. Igen. Ilyenek. Ezeket én utálom. Szerintem bele is fogok halni. Na, igen. Azok, ilyen, ha ezen a bajomon átmész, egyszer csak így kinőnek a földből, és elkezdenek ölögélni. Ugyanide én felhúztam egy falat, de ez nem... Igen, meg egy vispislőt rám, láttátok, azok a villámok. Ugye? De egy kis zombi volt meg. Akkor velük mutatom a voltot. Tegnap jártam, nem tudom, úgy ítottak-e valamit. Mert tegnap előtt nem tudom már. Na ugye, dörtet csak eladni lehet. Meg kell biztont. Ugye 64-esével, 64-es kapsz 10-et, 64-es kapsz 5-et. Na ugye itt vannak mindenféle medál, minden. Itt van Dark, Gyémánt, ezek ilyen Dark kézben vannak. Ugye eladni, venni, az nagyon erős anyag. Itt ugye Carpenter blocksosok, fák, itt saplingek, szerintem az összes fajta, meg is nézem. Várjátok, azt hiszem, sapling. Hát szerintem az összes fajta kiváló. A kakaót ezt nem láttam, úgyhogy ez nincs szerintem. Ugye paradicsom, mindenféle. Volt az tudszok. Ugye itt ez az MR részleg, ugye itt most ez nem tudom, hogy Certus Quartz Wrench vagy Nether Quartz Wrench, ugye itt egy energy accelátor, amivel a puréknek a növekedését lehet fogyósítani. Itt egy Instraber, ehhez kell találni meteort, nem a craftolásához, és kell találni presszeket, és akkor presszeket lehet vele nyomni, ami kellenek az MR-hez. Itt van ugye egy charger, ezzel Certus Quartz-al áramot adva neki chargerokat tudsz, ez egy kar, ez egy grindstone. A grindstone-nal azt lehet csinálni, hogy beleraksz például vasot meg aranyércet, és akkor ledarálod, kapsz 2 aranyport, és akkor ugye dupláztad. Ugye itt egy emelt terminál, honnan jött ez meg, nem mindegy, itt egy emelt terminál, ugye ebbe tudsz belenézni, itt egy ML controller, ez mindenképpen kell, itt egy ML drive, ugye most nem akarom megvenni, ML drive, ugye ebbe kell ezeket a cellákat belerakni, és ilyen kártyákon tudod, nem csak ez az egy van, mert ez egy 4K-s ML storage cell, várjál, meg is mutatom, ML storage, talán kiadja, igen, így itt van egy, nem. Itt van egy kreatív, ugye ezt nem lehet craftolni. Itt van ugye, vagy itt ezt nem lehet craftolni. Itt van ugye egy 1K-s. Ugye úgy készül így. Többé mind ugyanígy készül, csak a közepében lévő ez. Komponent. Mindegyiknek, mert úgy rákeresek, igen. Komponent. Na. Igen, itt vannak. Ezek ugye a 2 speciáloshoz kell. Azokra még nem jöttem rá, mire lehet használni, de ugye
dia mindegyikhez. Itt egy 1K ML storage cell, nem valami drága, ugye Charger vagy Certus Quartz, vagy Pure Quartz, vagy mindenféle quartz. Na, Redstone, Logic Express úgy lehet nyomni, hogy ennek az Instriver nevű gépének áramot adunk. Printed Silicon ugye így készül. Hogyan szerzünk szilikont, kiégetjük ugye. Következő ugyanígy, hármat egymás mellé. Quartz lesz az ugye így, ezt daráljuk valamelyiket. Ugye, ez pure kell, ilyen, várja most megmutatom presszeket. Ilyen presszeket meteorba kell találni. Ezt a hármat lehet, ezhez lehet nyomáshoz használni, a name presszet, ez nem van máshoz. Ugye itt van egy, nem jut eszembe a neve, várjál, megnézem a kábeleket. Ugye ez kábelhez kell. Várjál gyorsan, itt a végén a Fluix. Így. És itt lehet kapcsolni, ugye. Így. Ezeket ugye ezzel lehet OLTIC-et előállítani. Ezzel lehet emét átalakítani OLTIC-é. Azért mondom OLTIC-et, mert ugye Haplet Energisztik áram tikkenként hány, de olyanek is hívhatom. Ugye ez egy, ha jól látom, feltöltött energiacella, vagy üres, nem tudom. Várjál, megnézem. 258. Nem tudom, hogy ez üresse, vagy a feltöltött. Hm. 257. De most az idét írom be, akkor miért nem adja ki? Hagyjuk. Ugye itt a Buildcraftos részleg. El lehet adni. Ezt szerintem nem éri meg, nem mindegy. Itt ugye lehet venni Ambert. Ugye az érszemét nem tudom, de ha kisítjük ezt az érzet, akkor kapunk Quicksilvert. Itt ugye ezek sárdércek. Ez meg ilyen terjedő szíszor. Ez is sárdérc, ez üvegben agy. Nem, ez csak sima üveg. Ez ilyen kis palack. Ez egy kis tükör. Hungry chest. Nem tudom. Crucible. Nem tudom, de azt tudom, hogy mire kell használni. Nem tudom, de azt is tudom, mire kell használni. Arcane Workbench. Table. Tida. Taunamingot. És egy ilyen. Egyelőre, ha jól tudom, nincsen több. De azért följebb megyek. Ugye is már váltatő. Ez egy kis bibliocraftos csengő. Azt ugye meg is mutatom, hogy hogyan zajlik ez az MS cucc. Hogyan kell összerakni. Bibliocraftos picit belenézzünk, de csak nagyon picit. Ugye ez már egyszerre, ez nem muszáj, ez egy kis sárga quartz fixre, ez olyan, mint a lámpa. Itt ugye most ég színné. Egy lakótársaknak megmondtam, ide rakjuk a szánát. Vagy a farankat, nem ide. Mert ez itt automatán közvetíti. Őt ugye kitolja, vagy bele a ládába, vagy bele az engine-ekbe. Most hirtelen az engine-ek tele vannak fával. Ugye kapnak áramot, de ez nem elég, mivel egy ilyen kis szoros engine csak egy elmét tud tikkenként előállítani. Ugye itt egy wooden kinesis pipe, ugye áramszállító cső. Itt vannak stone kinesis pipe-ok, ez is áramszállító cső. Ez 32 emét tud tikkenként, ez 16 emét tud tikkenként. És azért nem érzem el, mivel amennyi energiát adunk ennek, az ezt mindjárt nyeli. Ugye, itt ugye én termelem a benzint, és abból lesz majd pénzgyártás. Ugye most nincs sok pénzem,
alapból 200-zal kezdünk. Ugye ez tele van. Gyors hozok egy csövet. És rákötöm a pumpára, ami itt található kint. Ugye itt jön ki az áram neki. Itt már le van szabályozva csővel, hogy ez már csak 8-at tudja szállítani tikkenként. Maximum az 8 remét, ez itt, hogy meg túlja vissza a vizet hűteni. Ez itt egy automata kis cserégető gép lesz. Működött, csak ha a zónán belül van, eléggé nem működött. Egyébként. Ja, igen, nem. Ja, be kéne indítani. Ugye itt nálam van egy Iron Cabin, ez nem fontos. Ugye úgy kell ezt összerakni, hogy itt van ugye az Energy Cell. Az Energy Cellnek mindenképpen az egyik oldalára legyen rakva egy controller, vagy kábel összekötve. Vagy kábel összekötve, vagy az egyik oldalra legyen rakva egy ML drive. Ebbe mindenképpen legyenek cellák. Ugye cellákat hogy craftolunk? Ezt a boltba vettem, ezt megkaptam. Jaj, egyszerű, hogyan craftoljuk őket? Csak szerencsé kell találni őket végül is. Nagyon egyszerű, csak találni kell őket. Charger, ezt mondtam, Istribe azt mondtam. Na akkor indítsuk is be. Be is indult. Maximálisan megy. Ugye most ez itt elvileg össze van kötve, csak leszettem, hogy az emel könnyebben induljon. Ugye én használok Energy acetátort, ez áramátalakító. És akkor most is mutatom. Tehát van ugye az emelbe a cuccok, minden. Így van bár minden, de minden. 89, 8, kb. Ugye itt rengeteg cuccok vannak, ezt én szerintem kuka. Na és akkor gyorsba. Ja, hogy ilyet hogyan lehet szerezni, azt is elmondom. Vizet. Nagyon egyszerű, vagy bugosan átjön valahogy a Netherből, vagy megvesz egy Nether lényt, aminek gyorsan a neve nem jut eszembe, és az adja. Meg itt nem gólem, hanem az a kobold, nem kobold, ez nincsen, az a nagy piros tudsz, hirtelen nem jut eszembe a neve. És most ugye én áramot adtam kint a pumpának. Azért kell ezeket hűteni, mert különben felrobbannak, és én ezt nagyon szeretem. Ugye most 38 fokos, és 1000 valahány emétárral, és 6 utat kitikkenként. Az a jó, ha zöld. Bár narancsárgába elmegy, csak azt nagyon nehéz megtartani, hogy ne essen lejjebb, de ne is menjek följebb. És ugye itt, mint látjátok, jön bele a kék csík, de csak 8 emétikkenként. Minecraft iratik, aki nem tudná. És ugye egy Cobblestone Fluid Pipe-on, amit gyors megnézzünk, mennyit szállít. Csak átmegyek. Azt hiszem 16 vagy 8, nem tudom, gyorsan megnézem. 10 millibucketet szállít tikkenként, azt hiszem 10 millibucket egy vödör. Igen, 10 millibucket egy vödör, és akkor annyit szállít. Ugye itt leszek, csak megnézem, hogyan felvétel időn. Ja.